Amint versenyeztünk, érez hamarabb a kert végébe. A körte fájik, hogy átölelhesse a törzsét. Most érzed csak igazán, milyen nagy szükség van a barátokra, amikor kezdtem elveszíteni őket a lepergő idő miatt. Valószínűleg ők is így érezték volna, minden reggel elfutok az erdő szélén, közben úgy érzem, megtisztul, és elhagyom az életemben lábadott szennyes emlékeket. Tegnap leszoroztam egy csipetnyi kristálycukrot, a hangyák által kitaposott hangya ösvényre. Nagyon gyorsan elhordták, csodálkozva néztem, és hagyják, amint egy összetapadt cukordaragot, ami sokkal nagyobb volt, mint ő, könnyedén felemelte, és vitte nagy szorgalommal a hangyaboly felé. Oda jött a kutyánk, és csodálkozva nézte, amit én majd lábamhoz heveredett, és majdnem mondta, velem is foglalkozzál, ne csak azokkal a csúnya hangyákkal. A szomszéd macska próbált átkelni a kertünkön, a számára veszélyes zónán, a következő ház kertjébe, mert ott volt egy másik macska barátja vagy szeretője, nem tudom. De a kutyánk nem szívlelte a betolakodót, teljes erejével felugrott és rohant, hogy elkapja. Hiába minden szigorú parancsról, hogy állj, hagyjad, nem jutott ez az elméjébe, elvakította a gyűlölet a macska iránt, pedig soha nem pusztította. Ez a szép fejtartás teljesen megvagonázott. Szemében a jó szeműség sugarai alázatra köteleznek. A megkérdőjelezhetetlen, pontos helyben lépései, mintha simogatnák a kövezetet. Lennék én a föld minden lépése alatt. Valósággal érezték, hogy nézzük őket, és ránk néztek, majd mosolyogva tovább beszélgettek. Hűvös testem melegítette rövid pillantásának tüze, a véget nem érő beszélgetést némán figyeltük, nem tudom, mit gondolt a barátom, de valószínűleg nagyon hasonlót, mint én. A szemet gyönyörködtető ablakjelenetnek vége szakadt, mi egymásra néztünk, és elfogyott a szó. Egymás vállát veregetve búcsúztunk, és úgy éreztük, vizuális gazdagság szállt a lelkünkre. Szevasz, akkor jövő szerdán ugyanígy, ugyanekkor. Vágyamnak szárnya kelt régebben, és most sem jött más, csak a szerelem. Hely, gyorsan telik az idő. A
ra ri ra ra, ra ra